Bemutatkoztam már, ugye én vagyok a rendbiztos. Ezt a magatartást, illetve mivel ezt nem jelentette be, így szabálysértést követel. És ezt a szabálysértési eljárást fogok kezdeményezni, de nézze, fel fogom jelenteni, és a szabálysértés alatt lehet tisztázni ezeket a dolgokat. Jó? Ezt öntől kérték, vagy ön indítja meg a járás? Mert itt én láttam, hogy előtte, mielőtt hát idejött beszélgetni, itt egyeztetett egyébként kormány kollégákkal. Kezdi Csokolom, jó napot kívánok! Köszöntöm Önöket a Demokratikus Koalíció online sajtótájékoztatóján. A mögöttünk látható Sopron bánfalmai hotelbe zárkózott be Orbán Viktor és kormánya, miután Novák Katalin szabadon engedett és megkegyelmezett egy pedofil bűnöző segédjének. Az ügy kirobbanása óta mindenki hallgatt az ügy kapcsán. Meg sem mertek szólalni. Azért jöttünk ide, hogy szembesítsük most őket. Ki tudja, miről lehet most szó odabent a miniszterek között? Talán arról, hogy hogyan engedjenek szabadon egy pedofil bűnözőt legközelebb? Vagy talán hogyan tussoljanak el súlyos gyermekbántalmazási ügyeket? Meg sem lepődnék rajta, hiszen ugyanolyan bűnpártolóvá váltak, mint Novák pedofil simogató Katalin. Egyértelmű, Novák Katalinnak le kell mondania a köztársaság elnöki tisztségéről. A kormány pedig álljon ki Novák pedofil simogató Katalinnal szemben, hiszen nem maradhat egy ilyen ember a magyarok államfője. Ugye itt láthatóan a ráutaló magatartásából az ön, vagy önök magatartásából is, hogy oda ment a kormányőrökhöz beszélgetni, mikor ide megérkezett újból hozzánk, köszönt, akkor még nem jött ide egyből hozzánk, a kormányőrök az odament, beszélgetett velük 2-3 percet, majd visszajött hozzánk, és közölte, hogy minket fel fog jelenteni. Tehát csak arra tudunk következtetni ebből a magatartásból, amit ön itt előttünk végrehajtott, hogy valójában a kormányőrök kérték öntől, hogy indítsa meg önünk eljárást. Én nekem az a dolgom, hogy... Ennek mennyi valóság alapja van ők? Valóban mondtak-e ilyet, és ön viszi el a balhét egyébként? Figyeljen, itt nem viszi senki semmilyen balhét. Itt jogszabályok vannak, amit be kell tartani. Nekem meg van egy eljárási rendem, nekem tisztázni kell a körülményeket. Nyilván oda megyek a kormányőr kollégákhoz, tisztázom, hogy végig itt voltak, tájékoztattak, hogy végig itt tartózkodtak önök. Én ennyit tettem. Amikor följöttem legelőször is, én már akkor magának mondtam, hogy a sajtótájékoztató az még belefér, de ez így összességében ez egy véleménynyilvánítás, kettőnél többen vannak itt, és ez gyülekezési törvény hatálya alá tartozik. Én ennyit tudok most mondani magának, jó? Egy kis türelmét kérem. Igyel, hogy egyébként én nem tudnék úgy nyugodtan aludni, hogy... Még most is fogok velük beszélni. Hogy kormányőr utasítására teszi mindazt egyébként, amit tesz. Ez... Jó, oké, rendben. Figyelj, de ez, önnek ez, a lelki ismeretére bízom van, egyébként ezt, tehát, van, hogy egy ponton túl... Ez hadd legyen az én, igen. Én történetem, jó? Nincs egyszerű munkája azért. Köszönöm.